Jó reggelt kívánok! Ez egy korai reggeli üzenet, és azt szeretném neked mondani, mint csapattársamnak, hogyha ezt a videót látod, akkor valószínűleg a Gerán csoportban vagy beregisztrálva már. És nemrégen tértünk haza Opátriából. Most mindenki nagyon-nagyon föl van pörögve, aki ott volt, pont azért, mert olyan jövőképet tett elénk ez az opátriai hétvége is, korábban ugye a Várnai egy hét is, hogy mindenki tudja azt volt, hogy ezt Londonban, és ezért nagyon komolyan tud majd harcolni, illetve jövő évben már Opátriában is minősülhet. Amit neked tudnék mondani, nagyon fontos. A következő lépés, amit a te hálózatod növekedése érdekében tehetsz, az az, hogy most, október 12-én és 13-án mindenképpen megváltod a jegyed a gyémántképzésre a szimacsarnokban, és te föltöltöd magadon energiákkal, amit LMP-től, Kristály és Ditván Rejtvétől lehet majd tanulni, illetve hát Guido Fabio Attiláéktól. Ami nagyon szerintem fontos, hogy ha te komolyan gondolkodsz a hálózatod növekedésében, akkor ne egyedül gyere. Hogy gyere olyan emberekkel, akikbe te bízol, akik a te üzlettársaid lehetnek, akik a te vevőkörédet alkotják, akik valamit a Forever életérzésből majd itt át tudnak venni ezen a rendezvényen. Mindenképpen szeretném lelkedre kötni, hogy a legnagyobb növekedési lehetőség most lesz a hétvégén, október 12-13 gyémántképzés. Vásd meg mindenképpen a 10 000 forintos jegyet, lehet kapni ilyet a Szondi utcában, illetve a Nefelejts utcában is, illetve telefonon keresztül is szerintem tudsz jegyirányjal is intézni. A lényeg az, hogy mindenképpen válts egyet, gyere, várunk szeretettel, hogy nagyon nagy hálózatot építhessünk közösen veled együtt. Köszönöm a figyelmet!